Sziasztok! Üdvözlök mindenkit itt a Kopasz Műsor sportforduló csatornáján. Ez a videó egy kis bemutatkozó videó lenne, amelyben elmondanám, hogy ezen a csatornán miről is lesz szó. Gondolom mindenki tudja a sportfogadás jelentését. Ugye különböző sportokban fogadhatunk a játék kimenetelére. Mindegyikben megvannak az oddszok, azaz a szorzók, hogy hányszoros pénzt kapunk. Nos, amiről itt szó lesz, magyar sportfogadók 90%-a miért nem nyereséges. Ezeknek az okait fogjuk bemutatni. Lesznek különböző tippek a sportfogadásra, bemutatjuk nektek a jobb online fogadóirodákat, kicsit kielemezzük a tipmixet is, interneten, Facebookon minek ne dőljünk be az ilyen különböző VIP csoportoknak. Vannak kivételek ugyan, amik tényleg jók, de ebben nem megyek bele, inkább a videójánál kielemezzük. Akkor vannak ezek az úgynevezett bundameccsek Facebookon, amiket árulnak. Arról is lesz szó, akkor adunk nektek majd felépített fogadási stratégiákat, megmondjuk, hogy milyen pénzmenedzsmenttel érdemes játszani, különböző iratlan szabályokat fogunk nektek bemutatni. Bemutatjuk azt is, hogy mi hogy kezdtük a sportfogadást, hogy meddig jutottunk el a mai napig. Igazából összességében, aki nézni fog minket, nem garantáljuk neki, sőt biztos, hogy nem fog egyik napról a másikra meggazdagodni, viszont hosszú távon biztos, hogy nyereséges fog lenni. Tervünkbe áll az is, hogy napi tippeket, vagy legalább 2 napi tippeket adjunk nektek itt a sportfogadás csatornán. Viszont mivel nyáron nagyon szegény a kínálat, ezért ezt nem tudjuk mikor fogjuk bevezetni, viszont addig is remélem velem tartotok, megnézitek az összes videót, amiben nagyon sok segítséget fogtok kapni tőlünk. A következő videó a holnapi napon, azaz vasárnap fog felkerülni, amiben azt fogjuk bemutatni, hogy a magyar sportfordulók 90%-a miért nem nyerek. Várlak titeket, addig is sziasztok!